Sziasztok! Ma megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángoknál. Kezdjünk is bele. 2 kérek a férfi és 2 a nő részéről, és kezdjük azzal, hogy hogyan áll jelenleg a kapcsolatuk. Először a férfi szerint mi az, ahogyan ő gondolja, és hogyan van a nő szerint. Ugye ikerlángoknál csak férfi és nő lehet, ott nincsen egyéb változat. A férfi részéről kijött a hűség és a halál napja. Valami nagy átalakuláson megy keresztül ez a férfi, ikerláng férfi tagja, méghozzá az elköteleződésével kapcsolatosan, vagy esetleg itt jelentheti a hitrendszerét is, hogy ő benne valamilyen nagy felismerések születtek a mostani, vagy az elmúlt időszakban, és ezek a felismerések alapjaiban változtatják meg az ő gondolkodását. De megkérdezzük, hogy mit tudhatunk itt a halállapjáról. Mit gondol ő, vagy mi van az ő részéről? És a hűségre is kérek. A halálra kijött a szomorúság és a vágyakozás, és a hűséggel pedig a betegség és az özvegy férfi. Hát a nagy változást, a nagy átalakulást az a szomorúság indítja meg benne, vagy indítja el benne ezt az átalakulást, hogy nagyon vágyakozik, és akkor megkérdezzük, hogy ki iránt, ugye? Hát ki iránt? Hát persze, hogy az ikerláng női párja iránt. Ott van ez a nagyon erős fizikai vágy. Úgyhogy ez az, ami őt változásra készíti, vagy készteti, és pont ezért van ez az ikerláng út is, és ezért vannak ezek a jellemzői is, hogy ilyen nagyon erős vágyak vannak jelen ebben a két fél között, mert ezek azok, ami aztán a nagy átalakulásra és a változásra és a fejlődésre ösztönzi mindkét felet, mindegyiket a saját maga szintjén, és a hűség lapjára pedig kijött a betegség és az özvegy férfi, és hát tulajdonképpen ez már olyan depresszió, de tényleg ez a már kóros magányérzet, ez a kóros bezárkózás, visszavonultságérzést mutatják ezek a lapok. Tehát én azt gondolom, hogy így a vággyal együtt, úgyhogy ő bezárkózik, elzárkózik, hátat fordít mindennek és mindenkinek, ezzel együtt valóban megérett a helyzet arra, hogy egy mély, nagy átalakuláson menjen keresztül, amihez nagyon jól jön a magány, az egyedül lét, mert van módja és lehetősége átgondolni mindent. A női részről kijött a féltékenység és a gondolat. Az egyértelműen azt jelenti, hogy rengeteget gondolkodik, de valamitől fél is. És megkérdezzük, hogy mit tudunk itt meg a féltékenységről még pluszban. És a gondolatra is kérnék szépen, hogy esetleg mi az, ami még őt foglalkoztatja. A féltékenységre kijött a látogatás és az ajándék, a gondolatra az ellenség és a levél, és, mint mondtam, inkább itt a félelmet éreztem, hogy fél attól, hogy nem találkoznak többet. Hogy az ellenség az közéjük áll, és tulajdonképpen az egész kommunikáció és minden, ami volt, az megszűnik. Tehát itt a nő részéről azt érzem, hogy ő kis hitű.
kérlek, erősítsd a hitedet, bízzál abban, hogy ennek így kell lennie, mert ez a hit vezet át ezen az úton, hiszen láthatod, hogy a férfi egy nagy átalakulásra készül. De ehhez mindketten egyedül kell legyetek, neked is, meg neki is. Úgyhogy tulajdonképpen ez így nagyon jól van, még hogyha ezt megélni nagyon fájdalmas is, de alapvetően nagyon is rezonál ezzel a ikerláng dologgal. Megnézzük, hogy ők hogy gondolnak egymásra, ha a másikra gondolnak. Kettőt kérek a férfi részéről, hogy mit gondol ő a női párjáról. Ha rá gondol, hát ugye mit gondolna, és a nő mit gondol a férfi ikerláng párjáról. Ő mit gondol? A férfi részéről kijött a vágy és a kevés pénz. Itt nagyon ugyanaz jött ki, mint az előbb, hogy nagyon erős a férfiban a vágy. Hát ez a mozgatórugója ennek az egésznek. És ez lesz ugye az ő átalakulásának a kulcsa is, mert hogy ez olyan mély hiányérzetet okoz benne, ami majd egyszer hamarosan már elviszi őt oda, hogy aztán bármire hajlandó lesz, csak megélhesse ezt az egész a vágyát, amit ő szeretne. És kérünk még rá valami plusz információt, hogy mi az a vágy itten. Igen, értem. És a kevés pénzre is kérek még plusz információt. Igen. A vágyra kijött az állandóság, a kevés pénzre pedig a hűség és a gondolat. Nagyon harmonizál az előzővel, tehát itt a vágyra az állandóság az azt jelenti ebben az olvasatban most, hogy amit mondtam, tehát hogy ennek az ikerlángútnak a természetes része, isteni elrendeltetés, vagy ilyen előírás, mondjuk, hogy ennek a vágynak kell lenni a mozgatórugónak, és a kevés pénzre meg kijött a hűség és a gondolat, ami az előbb is ugyanígy jött ki, hogy az elköteleződésével kapcsolatosan változik meg az ő hitrendszere, ugye rengeteget gondolkodik rajta, és az előbb pedig a halállal jött ki ez párban, tehát, hogy ez a nagyon nagy hiányérzet, ami benne felgyülem lett, ez állandó gondolkodásra készteti, ami majd ugye elvezet oda, hogy ő hajlandó lesz változtatni az életén, a gondolkodásán, a hozzáállásán, szóval mindenen, amire szüksége van ahhoz, hogy ő tovább tudjon lépni az életében, a lélek fejlődésében. A női résznél kijött az üzenet és az özvegyasszony, és ugye úgy kérdeztem, hogy ha a másik eszébe jut, egyrészt az jut eszébe, vagy úgy gondol rá, hogy nagyon szeretne vele beszélni, vagy nagyon szeretnek beszélgetni egymással, és az özvegyasszony itt most egy olyan, már az előbb is kijött az ő részéről az ellenség, de itt most egy olyan akadályozó tényezőt érzek, aki a férfi környezetében lehetséges. De kérünk rá magyarázatot, az özvegyasszonyra kérnék szépen, és az üzenetre is kérek. Az özvegyasszonyra kijött az utazás és a ház, az üzenetre pedig a bíró, a hamisság és a remény. És ebből azt gondolom, hogy amit mondtam, hogy tehát az özvegyasszonyot valahol a férfi környezetében egy akadályozó tényező,
a női fél úgy gondolja, hogy ő az oka annak, hogy most úgy tűnik, hogy külön vannak, ő az oka annak, hogy ez a férfi visszahúzódik, ugyanakkor azzal is tisztában van, hogy vagyis úgy gondolja, hogy hiú reményei vannak az ügyben, hogy itt a kommunikáció helyreáll közöttük. Ugye az előbb az jött ki a női félnél, hogy kishitű, és itt ez nagyon alátámasztja megint ezek a lapok, ezt a kishitűséget, mert úgy gondolja, hogy hát úgy döntött, hogy valaki, hogy ez a hamis reményeket táplálja, és ő azt gondolja, hogy ezek így nem igazak, és nem lesznek. Tehát itt megint a kishitűség, és megint tulajdonképpen a másikra való felelősséghárítás látszik ebből, és ez nem előrevívő egy ilyen helyzetben. A másikat felelőssé tenni dolgokért lehetséges, csak olyankor célszerű megnézni, hogy mi hogyan járultunk hozzá, mert többnyire mindig ott van mind a két szereplő. Egyszer egyik jobban, másszor másik jobban, de itt is azt érzem, hogy nem teljesen egyik vagy másik a hibás, a bűnös, de az biztos, hogy a férfi az nagy átalakulásra készül, a nő pedig most valahogy úgy érzem, hogy most pillanatnyilag, tehát ő nem alapvetően ilyen hitetlen vagy kishitű, hanem most pillanatnyilag ilyen szakaszban van, hogy valahogyan föl kellene magát ráznia. Tehát, hogy valahonnan erőt kellene merítenie. Na de mindjárt megnézzük, hogy milyen érzések vannak bennük egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt, mert lehet, hogy majd ez lesz az, amibe kapaszkodhat a nő, mert azt a férfit látjuk, hogy ő mibe kapaszkodik, tehát ő neki mi lesz a motor, ami majd beindítja. Úgyhogy először a férfit kérdezném arról, hogy mit érez ő az ikerláng női párja iránt, mit érez ő iránta. És a nő mit érez az ikerláng férfi párja iránt. A férfi részéről kijött a gyermek és a szomorúság. Egy olyan új szituációt mutat, ugye ez a szomorúság is volt az első kérdésnél már, és ez itt olyan új szituációt mutat a férfi érzéseiben, hogy ő nem is érti, hogy mitől szomorú. Tehát ez egy teljesen új helyzet az ő érzésvilágában, hogy őt ennyire kiborítja ennek a nőnek a hiánya. De megkérdezzük, hogy mit tudhatunk itt a gyermekről, még milyen információt kapunk. Milyen információt kapunk a gyermekhez és a szomorúsághoz. Hát persze. Hát persze. Ugye a gyermekhez kijött a bosszúság és a váratlan öröm, a szomorúsághoz pedig a szerelem és a levél. Tehát az, amiről beszéltem, hogy ez a férfi nem érti, hiszen ilyennel még nem találkozott, hogy a legváratlanabb pillanatokban tör rá ez a mérhetetlen nagy szomorúság, azt követően, hogy ez a nagyon nagy szerelemérzés is megtámadta őt, vagy megérintette őt, és vagy ha beszélnek például, akkor is érzékelheti ezt, vagy ha visszagondol a beszélgetéseikre, ha most nincs közöttük kommunikáció, mert ez eddig még nem derült ki. Tehát, hogy az a lényeg, hogy itt a férfi egy olyan szituációban van, hogy
mindenről képes hirtelen beugrani neki ez a mélységes mély érzelem, amit még életében nem tapasztalt, és ezért ő nagyon dühös magára, hogy lehet, hogy ő nem tudja uralni ezt az egészet. Hogyan lehetséges ez az egész? Tehát, hogy ő nem érti. A női fél viszont ott kijött a szerencsétlenség és a szerencse. Hát ez tökéletesen lefedi azt a kis hitűséget, hogy egyszer gyűlöli ezt az egész ikerlángutat, másszor meg végtelenül hálás érte, hogy ebben része van, és ezt megint azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy pillanatnyilag hitetlenül kicsi a hite, pillanatnyilag ingott meg, és nem tudja, hogy hogyan tovább, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a szerencsétlenséggel kapcsolatban, még pluszban, mi az, amit pluszban tudhatunk. És a szerencsével kapcsolatban a szerencsétlenségre kijött a hamisság, a féltékenység és a hűség, a szerencsére pedig a kevés pénz és az állandóság. A hamisság, féltékenység, hűség, ez egyértelműen azt mutatja, hogy ő amikor padlón van, amikor úgy érzi, hogy ebbe az egész dolog, ez egy nagyon szerencsétlen, akkor az amiatt érzi ezt, mert eluralkodik rajta az a félelem, hogy hát ha hazudik, hát ha nem igaz ez az egész, hát ha csak képzeli azt, hogy milyen erősek az ő érzései, vagy a férfi, amit mond neki, hogy ez hát ha csak képzelgés, és ezzel tudja ő saját magát ebbe a mélységes, mély szerencsétlen érzésbe bele sodorni. Viszont a szerencsénél kijött a kevés pénz, és az állandóság az pedig egyértelműen arra utal, hogy meg kell tapasztalnia a hiányt, és meg kell tanulnia ezt kezelni. Mert ugye az ikerláng út akkor tud beteljesedni, ha a feltétel nélküli szeretetet meg tudja élni mind a két fél már, illetve az egyik legalább, hogy amíg a másik felfejlődik hozzá, addig ő kellően toleráns legyen, és ahhoz, hogy ezt a feltétel nélküliséget meg tudja élni, ahhoz neki magának kell, a nőnek megtapasztalni azt, hogy nem engedem le magam ebbe a szerencsétlen mélységbe, és nem viszem magamat bele ebbe a kételkedésbe, hogy hát ha mégsem, hát ha mégsem szeret, hát ha mégsem úgy van. Tehát ilyen nem lehetséges, mert akkor nem tud teljesülni a feltétel nélküli szeretet. Tehát neki egy stabilnak kell lenni. Ha ő a domináns, ha férfi a domináns, akkor a férfinak kell stabilnak lenni, és majd bevárni a társát. Lehet, hogy azt már együtt, mert van olyan szakasz is, amikor elérnek egy szintet, például ezt a stabil szintet, megengedik számukra, hogy együtt legyenek, de ha nem elég stabil az, akinek tartania kell a kapcsolatot, a kapcsolat minőségét, és nem áldozatként, hanem a szeretet megnyilvánulásaként, akkor szétmennek újra, mert nem bírja el. És itt ez a próbatétel mutatkozik meg számomra a kevés pénz és az állandóságból, hogy a női félnek nincs még meg az az erős, stabil tartása, ami ehhez a kapcsolathoz szükséges lenne pillanatnyilag. Wow, nagyon szépen látszik ebből most. Nekem, bocsánat, nagyon-nagyon tetszik ez az egész, ahogyan van.
Hát ez egy nagyon különleges pillanata ennek az ikellán kapcsolódásnak. Megnézzük, hogy mire számíthatunk a következő 1-2 hétben ennél a párnál, akik most nagyon tényleg különleges pillanatban vannak ebben a kapcsolatban. Tehát 2 kérnék szépen a férfi részéről, a következő 1-2 hétre jellemző, kapcsolatjellemzőjét tekintve. És a női részről is kérek 2. A férfinél kijött az üzenet és a remény. A férfi reménykedik abban, ahogy tudnak beszélni, hogy meg tudják beszélni az éppen aktuális állapotot vagy helyzetet, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg az üzenetről bővebben, és mit a reményről. Az üzenetre kijött az állandóság, a reményre pedig az ajándék, a katonatiszt és a gondolat. Hát ugye az állandóság az tulajdonképpen ennek a égben köttetett voltára utal, tehát olyan kommunikációra adódik majd lehetőség, amit föntről intéznek. Egész egyszerűen, hogy mind a kettőnél látszik, mind a két félnél látszik, hogy valahogy most éppen padlón vannak. És ahhoz, hogy ők fel tudjanak állni, pont amit a gondolatnál mondtam, hogy a női félnek valami kapaszkodó kellene, amitől összeszedje a hitét, a bátorságát. Na ez az a dolog, ez az üzenet állandóságlappal. Ez az, amit az égiek számukra lehetővé tesznek, hogy a kommunikáció folytán ők föltuningolják egymást. Mert a reményre kijött az ajándék, a távolság és a gondolat, és azt mutatja, hogy a férfi nagyon sokat gondolkodik, még így, hogy távolság van köztük, azon, hogy micsoda csodálatos dolog ez a kettejük kapcsolata, és mégis reménnyel tölti el, milyen nagy reménnyel tölti el, úgyhogy igen, ő most így nekem határozottan pozitívabbnak tűnik hozzáállás szempontjából, mint a női fél, mert ő sokkal reménytelibb, inkább így mondom, nem azt, hogy pozitívabb, reménytelibb, mint a nő, mert ugye ott meg azt látjuk, hogy betegség és az özvegy férfi. Tehát ő aztán tényleg teljesen depresszióig magába fordul, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről az állapotról. A betegségre kérnék még pluszot. És az özvegy férfire kijött a betegségre a ház, a kevés pénz, a veszteség és a szerelem. Nagyon hiányolja a kapcsolatát, azt, hogy a kapcsolatban fizikailag történjenek dolgok. Tehát ez a női félnél ezek a lapok azt mutatják, hogy neki kell a fizikai kontaktus ahhoz, hogy megélje ezt a kapcsolatot. Mert az özvegy férfira kijött az özvegyasszony, az utazás és a találkozás, ott mutatja igazából azt, hogy azért magányos, mert
mert hiányzik a találkozások, hiányoznak az együttlétek, ugyanakkor pedig pontosan ez az, amit neki most tanulni kellene, hogy fizikai érintkezés nélkül, beszéd nélkül, kommunikáció nélkül is, ő higgyen és bízzon a párjában, az univerzumban, ebben a kapcsolatban, hogy ez összejön, ugyanis az Ikellang kapcsolódásnak ez egy nagyon fontos eleme, hogy tudni kell azt, hogy ez összejön. Tehát ez lesz az a végső, ami majd megadja a feltétel nélküliséget, hogy nem számít, hogy mi történik a világban. Én biztos vagyok a párom érzéseiben, és itt ezt nagyon kihangsúlyozom, tehát akik nem tudják, hogy mit érez a másik, illetve kételkednek benne, azok hát kételkedjenek abban, hogy Söjéker lángúton járnak-e, mert ez egy nagyon fontos kritérium, hogy ők biztosak ebben a kapcsolatban, biztosak abban, hogy ez nem véletlen, hogy ez a kapcsolódás számukra 1000 meg egy dolgot tanított már meg, és többek között ez az a másik, a hit, a hit abban, hogy ez tökéletesen jó lesz. És itt megint csak azt tudom mondani, hogy egy ilyen Ikerláng pár, ők beszélnek egymással, valódi mély dolgokról is képesek egymásról beszélni, mert ők ezért találkoztak, hogy a másikban ezt a felszínre hozzák. Ha nem ilyen kapcsolódásod van, akkor valószínűleg egy lelkitársi kapcsolatban vagy, ami hasonlít ehhez, de egészen más a funkciója, más a lefutása, tehát az egy más, teljesen másfajta kapcsolódás, ez egy különleges. A lelkitársinál ott a férfinői szerepek fölcserélődhetnek, Ikellangnál nem, itt férfi és nő egy pár van, ő nekik különleges küldetésük van, ők a létezésükkel, tehát azzal, hogy egymásra találtak, azzal már a saját rezgésszintjük az egekbe ugrott, a saját energia állapotuk az olyan szintet ugrott egyszerre, és ha nincsenek együtt, akkor is ők nagyon magas szinten rezegnek már csak a másik féltől is. Persze, amikor így maga alá kerül valamelyik, mint most itt a női rész, akkor átmenetileg ő le tud zuhanni, de mint látjuk, itt az állandóság lapjával közbeavatkozás történik, hogy visszaállítsák ezt az energiaszintet. Úgyhogy ennél az Ikerláng párnál én határozottan érzem azt, hogy a következő 1-2 hétben náluk ez meg fog történni, ezért. Mert ez egy nagyon-nagyon fontos pillanata ennek a kapcsolódásnak, hogy ő náluk helyreálljon a rezgésszint, és ez csak a találkozásuk, ennyi. Tehát lássák, fizikailag közel kerüljenek egymáshoz, akár az utcán is, tehát ilyen szinten, vagy csak beszéljenek egymással, telefonon, vagy bármilyen más módon, már az elég ahhoz, hogy a kiegyenlítődés, az energiaszint kiegyenlítődés és emelkedés az meginduljon közöttük, ettől különleges ez a kapcsolódás. Hát köszönöm szépen, ha itt vagy, és megnézed. Ha ez érdekel, ez a Ikerláng, valódi az én értelmezésem és megtapasztalásom szerint ezeknek a különlegességei, a nagy rejtelmei, a szépségei, akkor nyugodtan keres az elérhetőségeken, ami ott a leírásban van, mert órákon át tudnék róla zengeni azt, hogy mennyire szép és mennyire jó tud lenni, és mennyire kihívásokkal teli maga ez az út. De ha csak egyszerűen megnézted, azt is nagyon köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!